Hetedik magyar kupa győzelmét ünnepelhette a hétvégén a Raboeto futsal csapata, bár a fináléban a haladás jócskán megnehezítette a győriek dolgát, a siker végül nem maradt el. Drucskó Zoltánnal és Dávid Rihárddal beszélgetünk a következő percekben. Köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat és idejöttek Győrből. Hát kezdjük a legelején. Úgy látszik, hogy az izgalmakból hiányzott már nektek ebben a bajnoki szezonban, mert egy nagyon érdekes kis finálét sikerült játszanotok. Igen, jó reggelt kívánok. Hát nem számítottunk ilyen kezdésre haladástól. Tudtuk, hogy nehéz mérkőzés vár ránk. Igazából tényleg hideg zuhanyként ért minket ez az első gól, illetve utána a második is, ahogy szépen összehoztuk. De hát... Ez egy rekordnak számító kezdés, nem? Tehát egy percen belül két gól azért ritka. Igen, ritka. Nem biztos, hogy rekord, de hát lehet utána kéne nézni, hogy ez rekord, de vagy nem. Lehet a magyar bajnokság történetében rekord, azért vagy a kupa. Ilyen. Igen, hát futsal ez egy ilyen sport, érdekes sport. Ezért szeretjük, mert bármikor megtörténhet. Ugye már az elődöntőben jól szerepelt a haladás, hiszen az Aramis verte 6-1-re. Ebből nem lehetett következtetni arra, hogy ők már valahogy másképp készülnek, mint a bajnokságban? Ugye a haladás most edzőváltáson esett át, ugye Ródi Tamás váltott a Túlzó József Berettyóújfaluról. Igazából ismerjük a haladást, igazából itt minden csapat ismer már mindenkit. Ilyen különösebb felkészülést annyi igényelt, hogy túlzómesternek a munkáját sikerült-e átmentenie teljes mértékben a haladáshoz, vagy sem. Úgy néz ki, sikerült. Igazából erre számítottunk. Egy klubvezető ilyenkor mennyire kap szívinfarktust? Hát nehéz volt az első 39 másodperc, az kétségtelen tény. Hát most már túl vagyunk, kielemeztük, ugye megkaptam a statisztikákat a keddina folyamán, és hát azért lehet látni, hogy a rengeteg labdavesztésünk volt a, úgymond a halálzónában, és gyakorlatilag ez nagyon jól ért vele a haladás. Természetesen, hát nyilván itt a nagyon sok futsal meccset láttunk, és hát ugye az időkérés is azért következett be a második gólt követően, hogy tiszta játékidő van a futsalban 2x20 perc, ez olyan 1 óra 15 percet, 1 óra 25 percet jelent, és hát gyakorlatilag rengeteg ideje van ilyenkor egy csapatnak még mindig megfordítani a mérkőzést. Hát gyakorlatilag nézegettem a kapura lövéseket is, mondjuk a mi csapatunk általában olyan 39-40 alkalommal lő egy mérkőzésen kapura, és hát gyakorlatilag azért a futsalban azért vannak automatizmusok, meg nagyon sokkal jobban ki lehet számítani, hogy körülbelül mire lehet egy meccsnek a végkimenete, vagy mi lehet egy meccsnek a végkimenete, mint a labdarúgásban. De hát erre nem számított, gondolom. Hát erre nem, de erre nem. Azért éppen beszélgettem a Kozma Mihállyal, mondtam, hogy ha a szakák futsal szakágvezetővel, korábbi volt szövetség kapitánya, és hát mondtam neki, hogy ha a haladás rúgja az első gólt, akkor nagyon nehéz lesz a meccs, mert nagyon jó kontráznak. Nem tudtam befejezni a mondatot, már bent volt az első, veregették a vállamot, hogy nem baj, hát még sok idő van hátra. Mondom, jó, hát de mondom, pont erről beszéltünk, és mire befejeztük volna a második szófordulatot, addigra már bent volt a második, hát akkor meg kicsit megnyúlt az arcom, kétségtelen tény, és hát mint a citromba haraptam volna, de hát én azt gondolom, hogy a srácok jót tett az időkérés, és hát földolgozták az első percben, hogy benn maradtak az öltözőbe, és sportemberi nagyságukról tettek bizonyságot, hogy sikerült megfordítani a mérkőzést. Ugye a csapatnak nagy tervei vannak, ezzel elég régóta megvan, hogy a Bajnokok Ligában is jól szerepelni, és ott is sikerült, de a végső sikerhez azért még sok-sok minden kell, akkor azt említette, hogy akár még anyagi forrásokat is növelni kellene. De létezik ilyen, hogy esetleg egy bajnokságban egy mély pont, és akkor talán ez most érkezett el, vagy az erejét mutatja, hogy igen, az előremutató jelek már jók, hiszen túl tudtak lépni rajta, össze tudták szedni magukat, de valamit mégiscsak történt. Hát ugye ezen a héten mi azért játszottunk három mérkőzést, ugye hétfőn a ősi riválissal, a Berettyóújfaluval, ott egy nagyon jó mérkőzés volt, és 7-2-re nyertünk a nagy riválissal szemben. Már éppen mondtam is a kollégáknak, hogy ott annyira klapolt minden, tehát olyan jó formában volt a csapat, hogy a formaidőzítéssel lehet gond, és hát a Dunakeszi igazán nem
késztetett minket nagy erőfeszítésre az elődöntőben. És hát 7-0-ra nyertek ellenük, igen. És hát ugye maga a vasárnap mérkőzésnek az időpontja, ugye vasárnap este 8-kor volt a mérkőzés, az sem egy ilyen ugyan közönségbarát, mert televízió élőben közvetítette, és sok ember láthatta ezt a remek mérkőzést, de sportolnak azért egész hétvégén hát készenlétben lenni, és gyakorlatilag a legjobbát leadni nem egy könnyű feladat. És hát nyilván én azt gondolom, hogy ez a rossz kezdés is ezzel magyarázható, hogy esetleg még a fejben nem voltunk ott, azt gondoltuk, hogy majd megoldjuk rutinból a történetet, és hát bebizonyított a haladás, és gratulálok is nekik, egy tudatos építkezés eredménye, hogy ennyire meg tudtak minket szorítani. Ugye a magyar kupa rendszer az mindig egy kicsit eltér a bajnokságtól, és nagyon nehéz abba a sorozatban, hogy ezt beilleszteni. Ezt mennyire éreztétek, hogy itt most egy ilyen extra hétvége van, és közben ugye a bajnoki sorozat is szépen zajlott, tehát ez esetleg megzavarhatta a csapatot? Vagy te mit éreztél belülről? Hú, hát először is ugye minden kupa sorozat nehéznek mondható, ez így van. Bármilyen sportágról beszélünk, mindig ugyanez van, igen. Én úgy gondolom, hogy mivel profi futsalosok vagyunk, profi játékosok vagyunk, nem feltétlenül nekünk volt nehéz ehhez hozzászokni, nekünk inkább tényleg, ahogy az elnök úr mondta, az idővel volt, az időgazdálkodással volt problémánk, mert ugye vasárnaponként általában nem szokott ilyen későig tartani semmiféle sportesemény, hát most sikerült. Igazából tényleg nem éreztünk semmit, mert abszolút úgy voltunk vele, hogy ezt mindenféleképpen muszáj megnyernünk, hogy ugye fönntartsuk a sorozatot, és így ötször egymás után sikerül megnyerni az Etónak a Magyar Kupát. Tényleg én is gratulálni tudok a haladástok, mert nagyon jó játékos keretben, egy nagyon jó mérkőzést tudtunk játszani velük. Hát egy sportágat népszerűsítő mérkőzés volt az egészen, igen, biztos, és meg lett végül is a 7. Magyar Kupa győzelem. Mi a helyzet a bajnokságban? Ott is nagyon jól látok, 3 mérkőzés van még az alapszakaszból, de hogyan lesz ez tovább most? Hát most van egy kis szünet, egy 2 hetes szünet, mert válogatott összetartás lesz majd a jövő héten. Játszunk a szlovénok ellen barátságos mérkőzést. Utána lévő hétfőn megyünk vissza Veszprémbe, játszunk a Veszprém ellen, majd utána érkezik hozzánk az Aramis, majd az utolsó mérkőzés pedig azt hiszem, az utolsó mérkőzés pedig a haladás lesz. És igazából nekünk az alapszakasz már eldőlt, mert megnyertük az alapszakaszt, utána pedig, hogy alakul a bajnokság, az pedig a rájátszásos rendszer alapján fog működni. Az első 6 csapat játszik ugye rájátszást, és akkor úgy kapjuk meg a pontokat, hogy az első az 7 pontot, 5-4-3-2-1, pedig leosztva, és akkor egy oda-vissza mérkőzés fésen egy új bajnokság indul. Mennyire elégedett a csapattal, még akkor is, hogyha van egy kis hullámvölgy, elérje azt, amit tervezett az év elején, és azt, hogy esetleg majd hogyan lehet itt a nemzetközi kupába becsatlakozni? Hát ugye a tervek ugye meglévő címeinket megvédeni. Hát ugye az hogyan lehet tovább lépni? Ugye, igen, hát egyik sikerült, és hogy nemzetközi szintre tudjunk lépni, az a bajnoki címünket is meg kell védeni. Hát gyakorlatilag ugye az UEFA Futsal Bizottságának is a tagja vagyok, és most folyik egy olyan műhely munka az új elnök úr érkezésével, hogy a futsal bajnokok ligája rendszerét is átalakítják. Holnap érkezik éppen hozzám a szlovákiai bajnoknak, a Slovomatiknak és a cseh bajnoknak, a Gruninak a képviselői. Március 17-én lesz Néumban egy UEFA Futsal Bizottság ülése, és ahol várják azokat a javaslatokat, hogy a lebonyolítási rendszert hogyan alakítsuk át. Ugye az elmúlt években gyakorlatilag ez a 3 csapat, mondjuk közép-kelet-európai csapatként kivívta azt a jogot nagyon sok munkával és energiaforrás befektetésével, hogy az első 10 csapatok közé tudjuk rangsorolni most már tartósan őket gyakorlatilag a UEFA ranglistán, de semmelyikünknek nem sikerült az átlépés, hogy a Final Four-ba be tudjanak jutni az elit kör után, és gyakorlatilag ugye mindenki részéről megfogalmazott az igény, hogy változtassunk ezen a lebonyolítási szisztémán. Ugye
a elit körben, úgy a legjobb 16 csapat között 4 darab 4-es csoport van, és csak az első csapat tud gyakorlatilag tovább jutni a Final Four-ba, és ez hát elég nehéz, több bravúrra kellene lesz szükség, és hát felismertén azt gondolom ezt az UEFA is, és ezen változtatni fog a közeljövőben, úgyhogy lehet, hogy ez fogja a céljainkat segíteni, hogy egyszer tényleg oda tudjunk érni, és hát megpróbáljuk természetesen következőben is a nagy vágyunkat elérni, hogy Győrben tudjunk rendezni egy Final Four-t, és aminek mi is részvevői vagyunk, illetve házigazdái. Hát nagyot álmodni kell, és akkor biztos, hogy sikerül is. Köszönöm szépen, hogy itt voltak, és még egyszer nagy sikert, vagy nagy gratuláció ehhez a kupa győzelemhez. Köszönjük.